csavargózol valamit. És hogy meddig fogjuk ezt csinálni? Hogy mondod? Meddig fogom most ezt csinálni? A ruszkálás? Ha? Hát amíg mindenki megy egy karikát, aki szeretne. Nyomatja a büdöset. Hát hallod? Ugye? Menekülni nem nagyon lehet vele, maximum támadni. Hát, földön sebesült állító Hát volt. régebben még lehet, hogy jobban ment. Ugye? Nagyon jó játék. Ember, ez nagyon hülye. Hát a csónak ennél lassabban megy. Ez van asszisztenciája. Akkor így meg még könnyű is. Avatudtad is. Most is ki tudna? Mert... Csak elég sokáig tartani róla. De ilyenkor... Na, minimanók, mögém. A kerék hajtja, de hallod, azt kéne csinálni, hogy a kerekekre kéne tenni ilyen lapátokat a kerékre. Jobban tudna menni. Ez a úton megcsapnak. Hát nem, a kereket kéne cserélni, mielőtt vízbe megy. És ilyen lapátkerekre. Gyertek egy kicsit félre, jó? Gyertek egy kicsit. Gyertek egy kicsit félre, gyertek. Ilyen gyorsan ment a víz alatt. Igen, csak ugye a felhajtó erő, ugye a vizet nehezebben. Jó mondtál? Jó vagy, Lelikét? Hajtsam, neked darabról nagyjából.